Xiao Junie. Come on and enjoy yourself. Na, hali-hali. Hát akkor most... most belemegyünk még abba a korba, amikor a Jurassic franchise még nem volt egy hulladék. Hát... már igaz nem láttam az új filmet, de... hát... elég botrányosnak szint az előzetesek alapján. Hát majd lehet megnézem, mert most már igazából a filmnek a bevételei úgy vannak, hogy hát sajnos ugye sikeres lesz. De hát ez van. Na, és akkor ugye ez a Jurassic World Evolution 2, ami 2021-ben jelent meg, azt hiszem. Ugye 18-ban volt az első. Hát ez a full sima verzió, ugye, amit adtak annó Epic Store-on ingyen. Hát úgy néhány hónapja volt, azt hiszem, tehát semmilyen DLC nincs benne. És igazából annyi volt a terv, hogy hát van ez a rövid 5 pályás kampánya, ami ugye a bukott birodalom eseményei után veszi fel a fonalat, és hát ugye azt akartam végig játszani, úgymond. Alapvetően amúgy tartottam ettől a játéktól, mert nem tudom, nekem nem tetszett ez, hogy már nem a szigetekre kell építeni a parkot, hanem ugye kontinensekre, de viszont összességében amúgy ez egy sokkal jobb játéknak tűnik, mint az első rész, mert sokkal több dologra kell figyelni. Ugye itt a káosz elméletből a Jurassic Parkos kampányt azt ugye megcsináltam, és az meglepő, hogy mennyi minden más. Mármint, hogy külsőre ugyanúgy néz ki nagyjából, csak hogy például itt a kutatókra is figyelni kell, tehát hogy el kell küldeni őket pihenni. Én például arra nem emlékeztem az egyből, hogy olyan lett volna. Plusz ugye mindig ellenőrizni kell az állatokat is, mert ugye nem mutatja folyamatosan, hogy milyen az állapotuk, és ugye vannak ilyen különböző igényeik is, tehát hogy nem mindegy, hogy milyen növényt rakol le, meg ugye valamelyiknek homok kell, meg szikla, meg ilyesmi. Hát ugye ilyen se volt az egyben.
akkor arra sem emlékszem, hogy volt csonttörés. Mert vannak olyanok, hogy néha eltörik az állatnak a csontja valamiért. Hát az nem rémlik. Az tudja, hogy betegségek voltak már ott is. És jó, azért pár dolog változott, mert tény, hogy ezt belerakadták volna az első részbe is, de hát szerintem úgy voltak vele, hogy hát ebből kell második rész, azért azt inkább még nem rakják bele. Csak azért, hogy ugye újra el tudják adni a játékot. Mint ahogy most idején majd eladják harmadjára is. Na jól van, hát most már szerintem inkább el kéne kezdeni. Ja, hát igen. Persze, hogy vannak ilyen plusz kampányok DLC-ként. Mind a kettő dominionos. Na jó. DFV. Aha. Hát igen, a tomboló, ugye szabad dinoszauruszokat kell elkapnunk, meg megfékezni, hogy ugye ne legyenek veszélyesek a civilekre. És nagyjából ez a kampány erről szól. És hát igen, itt van, hogy 5 pályából áll. Jó, mondjuk egy pályával sokat el lehet lenni, főleg, hogyha olyan van, hogyha 5 csillagot el kell érni, bár itt az elején még azt hiszem nem. De lehet, hogy később lesz olyan. Na jó, akkor nézzük Arizonát. Igen, azt felülírjuk. Jurassic World. This is where our story begins. A scientific breakthrough without any consideration of the consequences. So nature did what it does and unleashed. Még azért itt is lehetne vitatkozni, mert amúgy nekem ezek a hibridek se tetszettek már annyira. And the chaos brought something much worse. De a mutáns az már mindennek a legalja. Remembered how precious life is. But time has a funny way of softening our memory of what it's like to lose control. Ez is AI fordítás egyébként. Is a persistent thing. For the dinosaurs left behind, time was becoming immaterial. From miracles of science to assets destined for exploitation. Perhaps it's time we reflect on the true nature of nature. An endless cycle. Hát annak a filmnek jó volt, amúgy a hangulata az már ugye teljesen kevésbé tetszett, hogy mi az anyámért kellett még egy hibrid. De mindegy. Mondjuk hát ugye, mint kiderült, még az Indominus Rex előtt is volt egy hibrid, tehát annyira össze van már kutyulva az a Jurassic franchise, hogy hát tényleg nem lehet követni, hogy most akkor mi hogy van. A desert is a wasteland, devoid of anything but the most extreme examples of life. But creatures once thrived in these lands hundreds of millions of years ago. Given the geological history that we're dealing with, dinosaurs walking among the tumbleweeds isn't that much of a stretch. The current situation, where dinosaurs are running wild, is untenable to those in charge, well, those that think they're in charge. So we're left with a problem or an opportunity. This is where you come in. They've ignored my warnings before,
But maybe this time with you, it's going to be different. I'm willing to A embrace the játék az uncertainty. szerintem szebb, mint az első rész. Bár az se volt csúnya. Még nem is feltétlenül az, hogy szebb, Okay, I hanem guess an introduction is in order. I'm Cabot részletesebbnek Finch, tűnik. Assistant Director of the U.S. Department of Fish and Wildlife. I know it sounds important, because it is. But let's not get bogged down in labels and titles and organizational flowcharts. I'll make this easy. You work for me. See, nothing to it. You'll be working with the experts. This is Claire Deering and Owen Grady. And yes, we have Az nyilván first-hand ez nem egy experience nagy with the dinosaurs. előrelépés, de hát I'm the former na, operations manager at Jurassic World. valaminek változnia Owen and I kell. actually helped build the park. And unfortunately, we were there to witness its destruction. And this is Owen. He works with velociraptors. You could call me a dinosaur wrangler, though officially I'm an animal behaviorist. I was just building a level of trust with them when this happens. Hát ez Okay. nem Chris Prattnak So we'll need a to get a few hangja. things in place ASAP. Start with a response facility, equipped with both a Ranger Team 4x4 And a capture team helicopter. Jaj, de még megmutatja, hogy hova építsem. Aha, We are making excellent progress, so let's stay ha nem lenne focused. amúgy mindegy. Next step, building a backup generator. Then feeding the energy it creates to the response facility. And also Igen, make sure the azt hiszem building is ilyen se connected to the volt, path ilyen network. It only tartalék does us good if it's generátor. operational. Hát ez tulajdonképpen egy kisebb ilyen atomerőműnek felel meg. Hát még a kis atomerőműtől is kisebb. Meg azt hiszem benzinnel működik talán, igen. Hey, Claire. A We may have benzin trouble kell tracking bele, this hogy dinosaur from the áramot ground, and termeljen. even more trouble if we're lucky enough to find it. Then the sensible thing is to take a capture team helicopter. You can trank it from the air. See? I like the way I think. És most ugye nekünk kell lelövöldözni a Orionixet, de később majd lehet úgy is, hogy a gép csinálja meg. Hát, ez gyors volt. So, I copy you. we have it. Capture successful. I knew you'd do it. Never had a doubt. Really? Well, maybe one or two. Well, it's better than usual. Ez a I'll take it. kerítése. Now, where do we take this dinosaur? We have the enclosure. Jó, We just ennek need you to kelleni deliver. fog Hey, don't szikla, I always? Wait, you don't have meg to answer that. letető, úgyhogy azokat John Hammond was concerned about what would happen if dinosaurs lived in the wild. It adds a whole new level of challenge, and perhaps opportunity. ennyi már szerintem bőven elég neki, de azért leteszünk még egy párat. Asset transportation underway. Jó, és akkor... Kell még egy ilyen... Ezt ugye még nem mondta a játék, de már előre megcsináltam. Asset transportation
I instantly recognize this dinosaur. Kind of hard to forget once you've been trapped in a room with one. We couldn't save that baryonyx, but we can certainly help this one. There's not a lot out there for the dinosaur to consume, so we'll need a feeder inside the perimeter of that enclosure. Hungry dinosaurs make me nervous. Can't disagree with you there. Mi az Isten van Good to már? go on this end. Jó, értem, most be akar We need to küldeni, get a hogy full assessment of the dinosaur's ellenőrizzem. health. Utilize a ranger team vehicle. Owen will help you get a status of the animal's overall welfare. Then we can plan our next move. We really need that? A plan? I mean, I've always been more of a just make it up as I go kind of guy. Teljesen jó neki If this doesn't minden. work, we'll try your way. That sort of sounds like a plan. Hát érdekes, mert azt mondja, hogy a While we can't víz az replicate what we had on kevés the neki. islands, we still have to do what we can to get the dinosaurs more comfortable with their current Tehát surroundings értem, here hogy in mekkora Arizona. víz kéne. Sunscreen and drinks by the pool? How's that sound? Are you seriously asking? Mármint, Or hogy el van így is, csak pretend nem asking. Okay, 100%-os Claire, a how about we víz. add some preferred terrain to their pens instead? Better? Jó. Jó, igen, kell egy ilyen őrszempozíció. We've got to monitor these dinosaurs more closely. Azt That hiszem, means hogy setting up ilyen a se ranger volt post az első inside their részben. enclosure. It sounds crazy, I know, but this'll work. Trust me. Ezek igazából nem tudom, a járőrözésre való. Gondolom, hogyha valami baja lesz a... I'm getting Dino, reports of like a dinosaurs running police freely around the station. facility, Claire. The reports may be accurate, but they don't paint a complete picture of our current status. Angry dinosaurs on the loose. What am I missing? They're not angry. They're simply acting on instincts. The more threatened the dinosaurs feel, the more hostile they'll become. Especially if they sense survival is at stake. But it is. Both theirs and ours. Yeah, but only we know that. Now, anyway. We'll start by tranquilizing one of the dinosaurs from the helicopter, and then have a transport team bring it back to the facility. Great. Do it. Facebookon azt a streamnek a linkjeit most elég hülyén osztotta meg. Nem tudom miért. Elvileg amúgy egy löve is elég egy dinónak. Hát nyilván többtől hamarabb kifekszik. Hát nem tudom igazából, hogy mekkora terület kell nekik. Hát majd tovább építjük, ha nem lesz elég. En route to pick up the asset. En route to collect the asset. Asset to be collected. Az igazság szerint amúgy ide is építettem volna kerítést szerintem. Na jó, ezeknek azt hiszem, hogy valami gyümölcs kell talán.
Ez a földi gyümölcs, bár nem vagyok benne biztos, hogy földi bio. Mondjuk majd kiderül. Asset in transit. Ja, hát meg igen, ugye... Transportation underway. Most már az van, hogy a lények ugye megeszik a rendes növényt. Tehát nem kell külön etetni növényel őket. Az elég... elég fasság volt az előzőben. Ugye külön kellett a növényevőt is etetni. Confirming asset delivery. Asset transportation complete. Valami már állapotot ellenőrizni. Hiányzó földi szál. Csak az kell neki a földi szál. Az itt melyik? Földi le... Aha, ott van a földi szál. Akkor az lesz. Ha meglep, hogy valamelyiknek nem kell erdő. Overall, I'd say our operations are improving. I'm confident we may get a handle on this yet. But I'm also concerned, specifically about our biodiversity. Yeah. Still, for now, let's focus on getting the dinosaurs safe and secure, as well as building some additional viewing galleries the DFW staff can use to monitor the animals. Na, most már elég. De ha elmászkálnak a mar, akkor nem lesz látható. With so many of the animals running free, our priority has to be capturing as many of them as possible. We can coordinate our efforts from an expedition center. Get one built, and we'll take it from there. És pont úgy mennek, hogy ne lássák őket.
Hogy őszinte legyek, amúgy nem tudom igazából, hogy ide, hogy nem I'll látnak be el able to track the odáig. dinosaurs, but some help would sure be appreciated. Claire tells me there are some candidates to recruit. Scientists. Hopefully you can find one as rough and tumble as I am. Az AI generált, vagy legalábbis úgy néznek ki, mint hogyha ilyen AI generált arcok lennének. You seeing this, Claire? Yeah, I sure am. This is our first live capture opportunity. Let's not miss it. We should assign that scientist you just hired to the task. Agreed? Owen, you there? I think you're still muted. Oh, yeah, sorry. Good idea. What have we got to lose? You know, except maybe a new Mit recruit. akartok ti? Stegosaurus. Hát menjen el mindkettő, mert akkor hamarabb meg lesz. Before the remote capture teams return, we should have enclosures ready for the dinosaurs. Think of it as welcoming them back home. Na azt viszont nem tudom, hogy be lehet-e tenni a triceratops mellé. Igazából behozhatjuk őket ide szerintem. Asset transportation in progress. Csak nem fogják megölni egymást. Aztán majd max átteszik máshova. Asset delivered. Delivery has been Ebből completed. csak egy van. Asset has been transported. Szerintem nekik biztos, hogy valami más kell majd. Na, már egymásnak mentük. Mondjuk ami biztos, hogy ők amúgy nem illenek össze.
Igen. Van is együttlélési probléma. Hogy itt... Aha, tehát itt írja, hogy azt nem szereti. Aha. Jól van, akkor azt el kell altatni. Akkor viszont... Hát áthelyezzük őket ide mondjuk. Vagy közben megölik egymást. Azért mondtam egyébként, hogy ők nem illenek össze, mert hogy az egyik Júra kori, a másik meg Réka kori. Nem kell ébreszteni. Asset collection request received. Acknowledging asset collection request. Picking up asset. Heading to pick up the asset. Jó, nekik erdő is lehet, hogy kell, de majd meglátjuk, hogy végül is mi kell nekik. Asset being transported. Asset has been collected. Commencing asset transit. A Baryonyx-et azt viszont nem tudom. A Spinosaurus az krétakorban él, de nem tudom, az lehet, hogy még előtte volt a Baryonyx. Delivery complete. Asset has been delivered. Asset delivery confirmed. Na nézzük. Földi gyümölcs hiányzik neki, meg földi szál. Van olyan, ami mindkettőt ad ez? Okay. Who's watching who? I'm not following you, Owen. Well, it's just like the dinosaurs are always watching us, so shouldn't we be watching them? Yes, we should. Once we have the dinosaurs comfortably settled into their enclosures, we'll need viewing galleries. Na, That's what I'm saying. teljesen jó You így. said it. Mondjuk úgy igazság szerint nem értem, hogy nekik minek kell ekkora terület, mikor
Hát így felső nézetből nézve szerintem fele ekkora területen is simán el tudnának mászkálni, meg ilyesmi. Owen. Owen. We have a real problem. I'm trying, Oh. Clara, but it's just, well, this is who I am. Not you. Ah, the dinosaurs. Tell me something I don't know. Okay, how about this? There's a massive sandstorm headed our way, and it could wipe out the facility. Homofil. Without power, the safety of the dinosaurs could be at serious risk. Okay, listen to me, Claire. We'll figure this out. Have I ever let you down before? Actually, no. And I'm planning on keeping it that way. Everything we can do, we will do. We've survived worse. What's a little sand? Ja, igen, ugye homokvihar az valószínűleg nem volt az előzőben, tehát ez most azért mutatja meg, mert hogy ez újdonság. Sőt, hát ugye biztos, hogy nem volt, mert ezt ki kéne altatni. Mert hogy azokon a szigeteken nem ilyen sivatagos terület volt. I gotta say, I'm feeling pretty concerned about our current situation. As much as I'd obviously love to help out, I'm a little tied up. So, who's gonna protect the dinosaurs? And our personnel. Yes, of course. I mean, that goes without saying. I'm saying it anyway. It's just, it would be a tragedy Ja, to az lose these már nem animals fog again. veszélyeztetni And by senkit. tragedy, I mean huge financial loss. And obviously an embarrassment to those in charge of the DFW. People such as you. Ugye többit nem zavarja a homokvihar, csak a Parayanixet. Okay, step one, round up the stragglers and get all the dinosaurs back into their enclosures. Then we'll work on our safety ratings. This good? Yes, this is a plan I can support now and take credit for later. Ez amúgy egy mutáns krokodil, nem? Jó, akkor most már fel lehet ébreszteni. Ez ott mit csinál? Állapotot ellenőriz. De más kerítés nem ment tönkre. Figyelj azért! Ahhoz képest, hogy egy pálya volt, annyira nem is volt rövid. Bár ugye még ettől függetlenül még mindig csak 5 pálya van a kampányban. Arizona was secure. The dinosaurs were safe. Finch and the DFW had what they needed to keep the bureaucrats off our backs. For now. But the future, that was something completely different.
Ja, értem, tehát ezeket a Carnotaurusokat ilyen dinoszaurusz orvadászok tartották fogságban, csak ugye kiszabadultak. That many of these wild animals are getting close to their border. We'd like to prevent them from crossing it. We being the CIA. My division is the DSD, Dangerous Species Division. I'm Dr. Dua. I have an extensive background in paleo research in this very field. At Jurassic World, and now other locations I'm not at liberty to discuss. However, I have history with many of the people involved here. A poacher camp. What remains of it, anyway. Amateurs. They only succeeded in getting themselves and others killed. And making our job that much more difficult. Valószínűleg megölték ezeket az orvadászokat. Tehát tulajdonképpen a saját hülyeségük felszámolta őket. Let's do it as safely and quickly as we can. Ez jó mellé megy amúgy. Ezt a kábító AVM-et elég szorul csinálták meg, hogy ennyire pontatlan. Nem tudom mi ez. Ilyen vadászpuska. Just as an organization has key players, me, it also has key facilities that it needs to run effectively. So you should get started with the construction of an arrival building, a control center, and also a backup generator to supply power. Csak hát a Carnotaurus szerintem annyira nem szereti ezt a havas környezetet. Tekintve, hogy ugye azt hiszem Dél-Amerikában találtak Carnotaurus csontvázat. Úgyhogy ja, tehát valahogy nem illik ebbe a környezetbe. Na jó, hát akkor valahol ezeknek csinálni kéne egy... Mondjuk előbb nem is az kell, hanem... érkezési pont, vezérlőközpont, tartalékgenerátor. Mert hogy ekkor az egész pálya. Attól függetlenül mondjuk egy kerítést lehetne ezeknek csinálni.
Asset requiring collection. Not bad if I do say so myself. And I guess I am. But we're also gonna need a response facility. Your response to this directive should be to get one built. Huh? You see what I did there, huh? Response. Never mind. Don't respond. Jó, hogy ez a reagáló létesítmény. Asset in transit. Asset transported. Claire, we need to get the dinosaurs into new holding enclosures. The ones we've already captured. Yep, that's right. And we'll want them awake and as comfortable as possible. Igen, a másikat meg fel kéne ébreszteni. Mindjárt neki mennek egymásnak. Aha. Zsákmány és homok hiányzik. Ezt miért nem bírom ide tenni? Kerítés akadályozat, nem ott van a kerítés. Gondolom nekik lehet az egész területük ilyen homokos.
Hát azért valami növény az legyen, bár nekik nem kell. Na hát így már egész jó területük van. Animals and music. They had dangerous animals here? Correct, Mr. Finch. We know where they were. But now, Mr. Grady, it's essential that we know where they are. I know my dinosaurs. I'd say they're headed off in this direction. And do you know your dinosaurs, Mr. Grady? Better than anyone. But these are not your dinosaurs, per se. Well, you're just gonna have to trust me on this one. This looks promising. You know, not that I'm promising anything. Ilyen is van a játékban, hogy így nyomozni kell egy dino után. Azt gondolom csak a kampányban. Everything points in this direction. Ó, itt megölt valami szarvast. Hát ez végül is mindegy, mert mi nem halunk bele. Say what you want about the dinosaurs, but they're not subtle. Wherever they go, they leave a mark. Sounds like someone I know. Is it Dr. Malcolm? Because that guy, he is out there. Talk about an ego. As opposed to... Meg már You know, vannak a ilyen certain lovable animal behaviorist whose humility has gali a charm of dinoszok, its ha own. jól látom. Ez meg egy triceratops. Hát meg van ott egy másik is. I feel like we're getting close. Mondjuk ilyet rakadtak volna a Jurassic filmekbe is, mondjuk a világuralomba, hogy egy ilyen csapatnak mondjuk így meg kéne keresni egy veszélyes dinót így a világban. És akkor így nyomoznának utána, meg ilyesmi. Hát sokkal jobb lett volna szerintem, mint a sáskák mondjuk. Vagy a T-rex. All right? From coast to coast, from state to state, from dusk till dawn, from early till late, no matter where in the world you are, we're here to provide the sound
let life get you down. Crank up the Ambush! Move quickly, not too quick. Ez egy Allosaurus. Owen. Elég Owen, are you okay? sérült. What is happening? Little busy right now. Please tell me you have things under control. Do you want me to lie? If it'll calm my anxiety, yes. I'm a bundle of raw nerves. We're working the problem. We have a helicopter standing by, and they'll attempt to tranquilize the animals from the air. Attempt. Attempt? We need success, Dr. Dua, before it can eat Grady and the others. No, please don't say that. You believe in the team, right? You want me to lie? Owen, what's our status? We're close. We have everything almost under control, but the animal is injured. We'll need to get her to a secure enclosure for observation and treatment. I'll notify Dr. Dua. Oh, me? I'm fine. Thanks for asking. Szóval el kell majd helyezni. És hogy őszinte legyek, fogalmam sincs, hogy mekkora terület kell neki, de... Ide gyártottam volna ilyen... Hogy ez csak a kapu? Azt hittem, hogy az erősebb kerítés. What about them? As long as they stay away from civilization, leave them in place. They'll survive in the wilderness without our intervention, right? Given time to adapt? Yes, I'd say they will. I guess that's something we're all gonna have to get used to. Az ott mi? Having dinosaurs out in the world. A Is that you talking, or Brachiosaurus. is that the government? Claire, I am the government. Collecting asset. Mondjuk az Allosaurus az észak-amerikai. Azt hiszem. Úgyhogy neki a... Jó, bár elvileg nem volt hó akkor, de... A havas kővegyezet az így is, úgy is jobban illik hozzá. Asset being transported.